Sziasztok! A mai videóban újra is tudjunk a Fantasy Block szerveren, és most fogok rendezni egy parkour eventet. A nyeremény az 1000 kredit lesz, és mindjárt ki is írom. És akkor írjuk is ki, hogy parkour eventet rendezek, 1000 forint a nyeremény. Elsőnek még elmegyek a szigetemre, és publikusra teszem. Na, és akkor most írjuk is ki. Na, ki is írtam mindent, és hát remélem, hogy fognak jönni. Azért oda megyek már most így a szigetemre, és megnézem. Aha. Ja, addig itt kiírom, hogy nem lehet használni gyorsító pálcát, és ja, és ide is kiírom, hogy 30-kor fog kezdődni. Hát azért ezt így még megkérnem, hogy fel vannak rá készülve. Nem, ja, így. Igen. Csak mondjuk nem tudom, hogy hogyan fogom ki nyitni a csapóajtót. És még ennyien se voltak a szigetemen soha. Azt a... Mennyien vannak a szigetemen? Mi ez a létszám? Várjatok. Indul. Nem tudom kinyitni az emberektől. Azaz. El is indultak. Első BNJMN. Ő az első. Nagyon jól csapassa. Hát eddig a pillanatig. Hát valakinek nem sikerült. Na de. Snowman 7 az első. És ezt a fát itt még nem vették észre. Hogy így át lehet jönni. Mint a... Hát 2+1-es fel, az meg könnyű. De itt csak 3-as ugrás van. Egy darab 4-es ugrás van. Az is itt van. Jó, és egy 4-es ugrással áll szembe Snowman. Nézzük, sikerülni fog? És sikerült! Azt eddig nagyon jól halad. Bejutott a házba. Itt is ugyanolyan jól fog haradni? Vagy itt már kevésbé? Úgy le van tesztelve, kivihető minden. És amíg itt parkoloznak, addig elmondom nektek, hogy el sok idő volt megépíteni. Meg amíg megterveztem, hogy mi hogy legyen. Alapból nem ilyen parkot akartam, hanem egy sima fából megépített ronda parkor. De úgy vélem, hogy ez jobban néz ki, hogyha így meg van építve. És így még meg is hagyom a szigetemen. Nem bontom le. Mert azért sok munka volt vele. Na de, kijutott Snowman. És nézzük, itt ugyanúgy fog teljesíteni? Látok, kicsit gyorsan fogja megnyerni. És nem. Hát leesett az Indán itt. Pedig amúgy ez is, ahogy látjátok, lehetséges. Hoppa. És most ki az első? Most Nandika. Na, ahogy kimondtam, úgy le is esett. Jotti az első. És
Milyen sokan vannak itt? Azt hát itt. Mi történik, ha segrődnek? Hát nem tudom. Hát mindegy. Snowman ugyanúgy itt van, és az élére tört a csapatnak. Konkrétan ő tud a legjobban parkörözni. Ott majdnem. Ez 4-es ugrás. És pont nem. Majd máskor. Snowman már... Pedig már hogy fent volt? Ilyen kevés idő alatt? Azt mondjuk nem tudom, hogy jutott fel, de neki nincs rangja, szóval nem tud repülni. Onnan nem ér megpróbálkozni, mert szerintem itt nem lehet átugrani. Ez nem azért van oda téve, hogy segítség. És megint szom, mert esküszöm. Nem. Ádám van most elől. És most nem Snowman. Ez nem tudom mi volt, de mindegy. Itt igazából ezt nem volt kedvem annyira megcsinálni. Azért van így csak egy ennyi levélből. De szerintem az eleje, meg ez a ház, ez jól néz ki. És Adam nagyon próbálkozik, de nem sikerül. És még azt se vették észre. Most itt megállt, nem tudom miért, de Snowman is jön. Igen. Ádám még mindig nem vette észre a leveleket, hogy el is segít. Pedig én direkt úgy tudtam azt a... Ne add fel soha. Hát meg tudod csinálni. Soha nem szólsz feladni. Milyen kevesen lettek közben. Na mindegy, 2 ember itt van elő. És leesik. Hát, ezt hogy mondom, rendületből kell. Vagy így is jó. Nekem mindegy. Mindegy, most se csak Ádám van itt. Nézzük, sikerülni fog? És nem. Itt igazából kisívtálsz a szélére, és hoppá. Nem így. És így átugrasz. Hát adják fel az emberek, pedig megéri. Hát megéri kivinni 1000 kreditért. Ki van elől? Ádám. Merre van Snowman? Itt van. Hát Nandika, te ott nem volt jó ötlet, hogy innen átugrasz. Igen, úgy. Jó. Na, valaki észrevette ezt a pásat. Na. Legalább egy ember. Tudod? Sikerülni fog, cucu. Pedig bíztam benned. Nagyon bíztam benned. Snowman. Mindenki itt esik le? Ez nem olyan nehéz. Ja, mondjuk nem oda kéne ugrani, hanem erre könnyebb, hogy sárablakra ugrasz. Az csak 2 plusz 1-et fel. A másik 3 plusz 1-et fel.
Na, Snowman megint itt van. De közben nézem Ádámot. Az Ádám sikerülni fog. Sikerült! Mindjárt fent van a ház tetején. És onnantól már majdnem megvolt neki. Majdnem. De a ház tetejétől már konkrétan könnyebb. Majd csak felmész a létrán. Hát átparkol az a ráncokon. Fent? Snowman feljutott? Igen. Az egyik hosszabb, de könnyebb, a másik rövidebb, de nehezebb. Ez itt a rövidebb, de nehezebb út. Főleg ez az ugrás miatt. Mert amúgy megcsinálható. De Snowmannek sikerülni fog. Ezt mindjárt megtudjuk. És sikerült! Hát sikerült! Megvan a nyertesünk. Felteszi A3-ra. A3-ra feltette elvileg a táblát. És itt van, igen. Ezzel kredit. Tessék! Megvan. Itt van. Kivitte a parkot. Megnyerte. Hát köszönöm szépen. Köszönöm szépen, tényleg. Na. Igen. Na. És hát nyilván ugye kivitte. Nagyon szép volt. Hát nagyon jó voltál. Na, miért mutak? Hát jó, mi van, hogy gyorsaságra kérje van? Ez nekem is van. Hát gyorsaságtól is van, de Erakja se gyorsít fel annyira. Meg farmers van rajta. Hát, azért mindenkinek gratulálok. Mindenkinek gratulálok, aki eljött. Már még egy ember. Mindjárt, ja, ez már mindegy. Nem az volt. Na de. És még egy videó a Fantasy blokkon biztos, hogy lesz. Többet... Hát igazából nem tudok, de mindegy. Nekem most ez a sziget így nagyon bejön. Ahogy így van, és... Hát igen, már vége. És ezek a szigetek is. Nekem nagyon bejön ez. Most ennek az alját csinálom. Eddig
így megcsináltam ezeket. A kockákat nem annyira fogom tudni, főleg ezt, de megpróbálom minél jobban megcsinálni, és majd meglátom, hogy mi lesz belőle. Nem tudom biztosítani, hogy olyan nagyon jó lesz. Na de mindegy is. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek ezt a videót. Sziasztok!